Sok szeretettel üdvözlök mindenkit, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, rapid tesztünk lesz, méghozzá a Xiaomi 17T Pro verziója, ami ebben a dobozban volt, és itt van a kezemben ebben a kis csodálatos kék színben, úgyhogy ez a mai tesztalanyunk, hát rögtön már itt van a doboz, akkor mondjuk el, hogy volt benne egy ilyen tok gyárilag, és van benne egy USB-A, USB-C kábel, hiszen ugye a Xiaomi Hypercharge töltőfej még mindig USB-A-s, ami viszont nincsen benne, de hát ugye meg lehet hozzá vásárolni 100 wattos töltőfejet, mert annyival tud a saját szabványán tölteni. Na de ezt most félreteszem. És beszélek egy picit erről a telefonról, hát ugye amit leginkább kéne róla tudni, az hogy mennyibe kerül. És hát ennek van egy elég ütőképes hazai magyarországi ára, ami 299 000 forint. Ebből magyar ügyfelek számára a mi.com-on lejön még 25 000 forint, hogyha használjátok azt a kuponkódot, ami a leírásban van, de az európai ára is egészen emészhető, szóval úgy azt mondhatnánk, hogy egy jól árazott termék, már csak azért is, mert hát ugye valamivel drágább, mint a sima 17T, ez adott esetben egyébként egy 30-40%-os ártöbbletet is jelent, de hát többet is tud, mint a sima 17T, és hát nyilván arról akarok nektek beszélni, hogy mi az, amiben többet tud. Az első, amiben biztos, hogy más, az a mérete, mert ez 6,83 hüvelykes kijelzővel rendelkezik, szemben ugye a 6,59 hüvelykes sima 17T-vel, ami azt jelenti, hogy ez egy nagyobb telefon, nehezebb is, kicsit talán vaskosabb is, de mindenképpen méretesebb. Ez már az a készülék, amit egy kézzel ugyan lehet kezelgetni, de nem lesz komfortos, tehát a fogásváltással tudod csak elérni a kijelző minden pontját. Viszont ez a kijelző ez egy kifejezetten jó kijelző, mert ugye egy AMOLED kijelzőről van szó, ami 12 bites, 144 Hz a maximális képfrissítése, de nem LTPO, vagyis 144 Hz csak bizonyos játékoknál fog használni. Egyébként jellemzően 120 Hz-en fut a rendszer, de hogyha olyan az alkalmazás, akkor 90-60 Hz-re is levált, illetve van, amikor használ 30 Hz-et, hogyha az Always On kijelzésről beszélünk, és beszéljünk is, mert ellentétben a sima 17T-vel itt nem csak 10 másodpercre lehet bekapcsolni az Always On kijelzést, hanem ugye mehet bármennyi ideig, de természetesen paraméterezhető, hogy te meddig akarod azt látni, hogyha a telefont egyébként nem piszkálod. Na most a külseje, az IP68-as védelem természetesen megvan, és egyébként minden gomb és csatlakozó ott van, ahol megszokhattuk, vagyis az oldalsó gombok kényelmesen elérhetőek, alul van Type-C csatlakozó hangszóró, aminek a párja a beszéd hangszóró a sztereó hangzás érdekében, és a SIM-kártya tálcába 2 nanoSIM-et tudsz betenni, de eSIM-et is tudsz programozni, viszont ez a Type-C csatlakozó csak 2.0-ás, ami ennyi pénzre már egy kicsit karcsú. Na most maga a kijelző egyébként Full HD-nál kicsit jobb felbontású, és hát ugye azt ígéri a Xiaomi, hogy 3500 nitet fog tudni fénysűrűségben. Mi kimértük műszerrel, és majdnem annyit hoz, szóval ezügyben abszolút igazat beszéltek, semmi lódítás és túlzás nem volt abban az értékben, amit mondtak. Ennek megfelelően napfényben tök jól látszik kültéren is a megjelenítő, úgyhogy tényleg ezzel a kijelzővel konkrétan semmi problémám nincs. Na most, hogyha azt nézzük, hogy hardveresen mit nyújt, akár a tavalyi modellhez képest, ami ugye a 15T Pro volt, akár pedig a sima 17T-hez képest, akkor azt mondhatjuk, hogy igen, ez a legerősebb T modell eddig a szériában, ebben a Dimensity 9500 van benne, MediaTek műhelyéből, ami egy picivel jobb, mint a tavalyi 9400, de mindenképpen a MediaTeknek az egyik legerősebb chipsete, és ennek megfelelően hát sebesség problémái nincsenek, vagyis minden nagyon flottul, gördülékenyen zajlik rajta, és nem találtunk olyan játékot, ami kifejezetten megizzasztotta volna, plusz ugye van benne egy hőkamrás hűtési megoldás, aminek hát az az élménye, vagy az az eredménye, hogy ha bármilyen erős játékkal is játszol, nem nagyon tudtuk felmelegíteni ezt a készülékházat 30-32 Celsius fok fölé, ami azt jelenti, hogy maximum langyos lett, és hát hogyha nagyon-nagyon megterelt bizonyos sebességtesztekkel, akkor lehet ezt egy kicsit tolni, de a hétköznapi életben nem fogsz találni olyan szenáriót, amikor azt fogod érezni, hogy úristen, hát túlmelegedett a telefonom, szóval ilyen szempontból ez kifejezetten jól sikerült. A szoftver szokás szerint Android 16, és 12 GB van alapáron, meg 256 GB belső tárhelyünk. Az Android 16-hoz egyel több évnyi szoftverfrissítést kínál a Xiaomi, mint a 17T-hez, ami azt jelenti, hogy itt 5 éven keresztül jönnek majd a főverziós frissítések, és 6 éven keresztül a security patch-ek. Ez egyébként korrekt, és egyébként pedig ugye hát a HyperOS van rajta, mint ahogy az összes friss Xiaomi telefonon, de miután ugye ez nem egy Redmi, meg nem egy Poco készülék, ezért nincsenek rajta reklámok. Kéretlen alkalmazásból van néhány, de
nem túl sok, és azok is általában az ilyen szokásos Facebook, TikTok, meg ilyen Office, meg hasonló dolgok, ami nem kell, azt nyugodtan törölheted. Viszont van valamennyi szokásos duplikáció is, mert ugye a Xiaomi is nagyon erőlteti a saját alkalmazásait bizonyos funkciókra, zenelejátszó, videólejátszó, fájlkezelő, és még lehetne egy párat sorolni. Ennek ugye megvan mindig a párja a Google szoftvercsomagban, ami szintén rajta van a készüléken, és hát ugye a ízlés dolga, hogy ki melyiket használja. És hát ugye van benne Hyper AI, ami ugye az AI megoldásokat gyűjti össze. Ezek sok kisebb nyelven is működnek, többek között magyarul is, és jól is működnek, nem csak azért, mert segít így a szövegbevitelbe, meg összefoglalja a weboldalakat, meg tolmácsol adott esetben, hanem azért is, mert a hívás közbeni fordítás is jól működik. Ezt kipróbáltuk mi a Virág Danival magyar-angol nyelven, és hát kicsit lassítja ugyan a kommunikáció, de tényleg szépen lefordította az angol szöveget magyarra is vissza, és ezt beszélgetés közben zajlott. Szóval, hogy ezzel sincsen problémám, és nyilván van egy csomó ilyen képi AI is, tárgyeltávolító, meg a képnek a felnövelése, szóval ezeket ugyanúgy tudja, mint általában az AI-jal megfűszerezett készülékek, ebben nincsen hiba. Amivel szintén nincsen hiba, hogy a Xiaomi nagy hangsúlyt fektet az összekapcsolhatóságra, ami azt jelenti, hogy nem csak androidos telefonok között megy az adatátvitel, hanem Windowsos és Mac-es gépek között is, plusz iPhone-nal is tud kommunikálni. Ez mindenképpen egy nagy fegyvertény, és úgy néz ki, hogy egyre több és több gyártó áll bele ebbe a vonalba, hogy lebontsuk ezeket a korlátokat, amik a platformok közötti átjárhatóságot eddig meggátolták, és legyen az, hogy bárki bárkinek bármit tud küldeni wireless. Ebben a Xiaomi egyébként élen jár ezzel a megoldással, úgyhogy ez szintén pozitívum. És magával a rendszerrel sincsen gondom, hát van egy kis Apple áthallás itt ott, de alapvetően azért ez már mostanra egy jól kicsiszolt rendszer, ez a HyperOS. Igazából nincs vele egy különösebb probléma, sőt nagyon szépen testre szabható, nagyon sokféleképpen lehet paraméterezni, van benne egy pár jópofa extra, vannak kettős alkalmazások, van levegőablak, van osztott képernyő, tehát egy csomó dolog benne van, plusz ugye a Google teljes eszköztára, a Gemini-t is beleértve, úgyhogy tényleg ilyen szempontból egyébként rendben vagyunk. Na és akkor ugye az a kérdés, hogy kamerában tud-e többet, mint a 17T, és a helyzet az, hogy csak egy kicsit. És ez a csak egy kicsit, ez azt jelenti, hogy az előlapi kamera, a telés szenzorunk és az ultraszéles az ugyanaz, mint az olcsóbb és kisebb modellben. A főkamera egy picit jobb, ugye nagyobb szenzor van benne, ez ugye a Live Fusion 950-es szenzor, ami az OmniVision-nek egy módosított verziója, és igen, ez is 50 megapixel, és igazából lehet mondani azt, hogy nappali körülmények között jobb fotókat csinál, sőt, este talán még inkább kijönnek a különbségek, de nem annyival jobb, mint amennyire számítanál, hanem egy picit azt érzed, hogy koherensebb, jobban összeszedettek a képek, de alapvetően az általános érzésed, meg az ügymenet, az nagyon hasonló. Itt azt lehet mondani, hogy például mondjuk az 50 megapixeles képek egy honnyányival gyorsabban készülnek el, vagy azt lehet mondani, hogy talán az éjszakai mód egy picivel ügyesebb, de egyébként ugyanaz az általános tapasztalatunk, mint a 17T-nél, vagyis a főkamera az nappal és este is korrekt, a szenzorzoomot használsz kétszeres nézetnél, akkor nappal még nagyon rendben vagy, este egy picit bizonytalanabb. A telés szenzorunk 5-szörös nagyításra képes natívan, ez ugyanaz, mint ami a Xiaomi 17T-ben van, és ott is az volt a tapasztalatunk, hogy nappal kifejezetten potens, este egy picit puhább a lencs rajzolat, mint ahogy kellene, és néha a színhőmérséklet nem teljesen stimmel. Az ultraszéles szenzorunk meg hát egy ilyen középszintű dolog, ez a 12 megapixeles autofókusz nélkülöző szenzor, ez alapvetően nappal vállalható, este viszont azért kijönnek már a gyengeségei. Ha pedig videózni kezdesz, akkor is azt fogom tudni mondani nektek, hogy bár tud 8K, de az felesleges használni, mert megbicsaklik a képkockaszám, de 4K 60-ba tudod a főkamerát és a zoom kamerát használni, ha pedig 4K 30-at választasz, akkor ugye az ultraszéles kamerára is tudsz váltani, menet közben is akár, bár nem teljesen smooth a váltás, nem teljesen zökkenésmentes a váltás a szenzorok között, de azért ezen az árszinten oké. A mozgáskiegyensúlyozottság a főkamerával és a telésszenzorral is rendben van, de este, hogyha mozogsz vele, akkor sajnos eléggé bántják a szembejövő fények, és akkor elveszti a fókuszt, illetve este a zoom kamera már nem lesz annyira ügyes, de nappali körülmények között teljesen jó videókat lehet vele csinálni, nem mondom, hogy kiemelkedő, de a célnak abszolút megfelel, az ultraszélesre pedig csak nappal érdemes videózni, este ott nagyon szétesik a kép. Az előlapi kamera itt is 32 megapixeles és nem binnel, vagyis nem lesz belőle kisebb a kép. Nagyon erős egyébként a tónusoknak, meg a bőrhibáknak a maszkolása. Ezt valamennyire ki lehet kapcsolni, de azért valahol mindig jelen van.
És egy picit azt lehet érezni, hogy ebből a szempontból abban sincs autofókusz, egy picit kevesebb fókusz került az előlapi kamerára, mint kellene, de a célnak végül is ez is megfelel. Üzemidő parádés, ugye 7000 mAh-ra hízott a telefonméret, ami egy nagy előrelépés az előthöz képest, és ez azt jelenti, hogy egy dolgos munkanapot simán kibír úgy, hogy nap végére még van benne 25-30%, ha kevesebbet nyezteted, akkor 2 napot is ki lehet belőle préselni. Töltési ügyben pedig úgy van, hogy a saját töltőfejével tud 100 wattot, PD-n pedig mi 70 wattos töltést mértünk, ami szintén teljesen jó értéknek számít, és ebben van vezeték nélküli töltés, hát ugye szintén a Xiaomi saját szabványával 50 wattos tempóval, egy normál Qi2-vel viszont 15 watt, viszont sajnos nem mágneses a hátlap, vagyis ugye a standard MagSafe-es dolgok nem tudnak rácuppanni, de hát ugye ezt egy tokkal adott esetben lehet orvosolni, bár nem a gyári tokkal, mert abban szintén nincsen mágnes. Na, és akkor eljutunk az összegzésig. A helyzet az, hogy ez egy jó telefon. Kellően erős, nagyon jó a kijelzője, korrekt az üzemidő, szuper a töltési sebesség, van benne egy csomó extra, kellemes a szoftver, jól működnek az AI funkciók, de egy picit azt lehet érezni, hogy a sima 17T az egy hangyányival jobb ajánlat, mert az is majdnem mindent tud, csak valamivel olcsóbb, sőt, egész sokkal olcsóbb. Tehát én azt gondolom, hogy valószínűleg a 17T, ha az árérték arányt nézzük, az egy jobb vétel. Ugyanakkor viszont a T Pro az hát talán az eddig legjobb T-szériás készülék a Xiaomi kínálatában, hiszen nem kell kompromisszumot kötni a kamerák tekintetében, a teljesítmény tekintetében, a kijelző tekintetében és az üzemidő tekintetében sem. Úgyhogy ez egy jól eltalált termék. Egy picit talán azt érezni, hogy a tavalyi modellhez képest ugye egy 10-12%-kal magasabb a kezdőára, ez ugye egyébként minden termékre jellemző mostanában így a világpiacon, ismerjük az okokat, de nem lett egy rossz ajánlat így sem. Viszont, hogyha a kettő közül kéne választani, akkor mindennapi felhasználásra lehet, hogy én azt mondanám, hogy az olcsóval is megelégedhetnél, a 17T-vel, mert a legtöbbet használt funkciók tekintetében nincsen lényeges különbség, hiszen a kamera majdnem ugyanaz, üzemidőben az is nagyon jó, a kijelzőben az is nagyon jó, viszont mégis egy apróbb, komfortosabb méret, ami sokak számára mindenképpen egy vonzóbb alternatíva, mint ez a relatív tepsi méretű cucc, de ettől függetlenül ez sem egy rossz készülék. Van egy részletes tesztünk a mobilarena.hu-n, amit beteszik ide a leírásba, nyugodtan olvassátok el. Van egy kuponkódunk, amivel lehet csökkenteni valamelyest az árazáson. Vannak mindenféle promóciók így az induláshoz, amiket megtaláltuk a mi.com-on, és hát ha főleg a nagyobb tárhelyes telefonokhoz vannak mindenféle ajándékok. Tehát igazából a Xiaomi nagyon rákészült arra, hogy a 17T-t és a T Pro-t is sikeresen indítsa el, nem csak a magyar, hanem az európai piacon is. De szerintem látva ezeket a készülékeket, meg használva őket egy picit, azt tudom mondani, hogy erre minden esélyük meg is van. Ennyi fért ebbe a Rapid Testbe, nagyon szépen köszönöm a figyelmet mindenkinek. Ha még nem vagy feliratkozva, akkor itt az óriási lehetőség, hogy megtedd a körülöttem felbukkanó gombok segítségével. Ha pedig már feliratkozva nézted ezt a videót is, akkor nagyon szépen köszönöm a belém fektetett bizalmat, tartsd meg jó szokásodat, és nagyon hamarosan találkozunk egy következő videóban. Sziasztok!